Sziasztok! Ez egy 3-1-ben videó lesz. Ez azért lesz 3-1-ben, mert az egyik az kívülások, szóval vigyázzatok már. A másik az a kérdések, hogy ez a mi a kedvencem, meg ilyenek. És ez vagy az, amit sok videóban láthattatok már. Szóval akkor kezdjük is. Szóval igen, citromlevet. Oké. Az ajánlatot el. Szóval akkor van a citromlevet. Ja, akkor melyiket választok? Még több van. Mindig van. Van valami. Na, akkor itt a citromlevet, és 3-ra megnyitod, ja? Egy. Egy, kettő, három. Citromidom volt. Hát valamiket. Behallhattam. Akkor a következő kihívás. Mi kihívás? Kihívta magát. Szóval a rajzolagban csukottam már. Na, akkor már is itt van a kis alulzít. Nekem is itt a könyvem. És minden leverem a fogarat. Itt vannak a... Ne nem az a New Yorkot, szóval... Igen, itt egy fal és egy ceruza. Na, szóval... És egy ceruza. Én... A kezemmel rajta. Szóval... Akkor most kell a sál, de ti higgyétek el, tényleg nem tudjuk ki a szemünket. Jó, akkor csukjuk be. Be van csukva? Oké. És akkor el is kezdjük. Tényleg nincsen. Szóval lerajzoljuk magunkat. Lehet? Ja. Én kész vagyok. Szóval most megmutatjuk a végeredményt. Látod be. Fókuszálj! Jó, látszik. Nagyon durva lett a zsani, de az enyém az. Szóval az enyém ez ilyen szép kék lett, ami nagyon feltűnően látszik. Szóval minden külön van. Látjátok itt a hajam teteje? Nekem ilyen feje van. A hajam teteje itt van. Szóval itt a fejem közepénél. Elég érdekes. De egyébként a szemembe bele, igaz, hogy 3 szemről jobb lett, de egyébként az egyikben tök jól bele. Tök jó orrot csináltam. Igaz, hogy a száma... Ja, Istenem, a szemem. Igaz, hogy a... Az enyém Ja, fel. az enyém szem. Szóval... Na szóval, ahogy látjátok, a szám a nyakam alatt van, szóval... Elég kirakom. Ez kirakja a profi rajzát, igen. Szóval egy jól van, nem érdekes, de mindig. Igen, a következő kihívás, amit a Zsani nem fog megcsinálni, az a capsong. Ez mi szól? Hagyjuk. Szegényt még fel kell előállítani. Szóval ezzel a pohárharcsokat. Szóval igen. Nem jön belőle semmi, csak egy több, amit megvárok. Isten. Jó. Oké. Citromleveset kimarja az egészet, nem probléma? Oké, akkor nem. Oké, akkor csináljuk a capsongot. Hoppá. Na most. Hú, de nem tudom, hogy kell, de... Hú, de fáradt. Próbálom. Biztos, hogy semmi nem látszik amúgy belőle. Ennyi elég Én volt. is tudok. De ez ennyi elég volt belőlem, szóval ez borzasztó. Én ezt alig bírom, de mindegy. Azért megpróbáltam. Én szemben először. Zsák már most tarthatok. Igen. Szóval kiabált ki az ablakon, hogy csúsd be a hideget, mert bejön az ablak. A Zsani sem akarja megszállni, szóval én fogok kiabálni, Annyira hogy fáradt. egyet csúszva van az ablak. Alig látszik, de mindegy. Le van húzva a redőny. Igen, de attól még hallják, szóval. Csúsd be a hideget, mert bejön az ablak! Remélem hallottátok, hogy igen, de kikiabáltam, az a lényeg, nem? Na, akkor a következő Ugye jön anya. Ezek szomszédok. Most fogok nutellával. Szóval itt a nutella, milyen szép Reggel is csíkos. ezt csinálta. Készítem videóra. Igen. És itt a fogkapom, szép Colgate.
hoppá, nem tudom, hogy a reklámot is. Mindig itt a nutella, és itt a protein, nem Majd hozok és... kicsavorodik. Mi? Úgy most beledugod. Muszáj! De ezért miért kellett? Ha? Elég fura, még ha És jobb láttam a volna. mentolos nutellánál. Na, akkor kezdhetjük. Ja.